A 19. századi magyar felvilágosodás korában lelkesen folyt népünk gyökereinek kutatása, az őshaza keresése. Kőrösi Csoma Sándor székelytudós volt az első, aki gyalogszerrel nekivágott, hogy eljusson Belső-Ázsiába. Kőrösi 1821-ben érkezett Buharába, de a háború miatt végül a tibetiek által lakott Ladakba ment, ahol 1830-ig főleg lámakolostorokban élt és tökéletesen megtanulta a tibeti nyelvet. Itt hallott először a titokzatos jugur népről Észak-Tibet határán, akik mögött ő az ugorokat, azaz magyarokat sejtette. Bár Kőrösi nem érte el célját, hatása óriási volt. Számos vállalkozó szellemű honfitársa indult el Belső- és Közép-Ázsiába, hogy az őshazát felkutassák. Bár azt nem találták meg, de közben felfedezték az itt élő népek gazdag kultúráját, megtanulták nyelveiket, világhírűvé téve ezzel a magyar keletkutatást. E film 3 híres utazóról, tudósról szól. Vámbéry Ármin Hermann Wamberger néven látta meg a napvilágot a Pozsony melletti Szent György településen 1832-ben. 1 éves korában elvesztette apját, aki zsidó hittudós volt. A család Dunaszerdahelyre költözött, ahol 12 éves koráig a helyi népiskolában tanult. A gyermek Vámbéry akkor még nem sejtette, hogy ő lesz az, aki Csoma Sándor után újra eljut majd Közép-Ázsiába. Vámbéry, miután önerőből megtanulta a török nyelvet, 1857-ben Eötvös József támogatásával Isztambulba költözött, ahol 4 év alatt szinte tökéletes oszmán török lett belőle. 1861-ben visszatért Pestre, ahol az őshaza felkutatására Közép-Ázsiába küldte a Tudományos Akadémia. Resid Effendi álnéven Teheránba ment, ahol elsajátította a perzsa nyelvet is. 1863-ban Fergána és Tárim medencékből való dervisekhez csatlakozott, akik mekkai zarándoklatok után hazafelé tartottak. Először az Irán északi részén élő jomut türkménekhez utaztak, ahol egy teve karavánnal keltek át a türkmén sivatagon. Közel 1 hónapos utazás után június 4-én érték el Hívát, a horezmi özbek kánság székhelyét. Egy karavánszerájba szálltak meg. Később a Tört Savaz mecset dervis szállójába kerültek. Nekünk sok bolyongásba került, mire a bazáron átvergődve megtaláltuk Tört Savazt, amelyet épp akkor újítottak fel. Bár zárva volt, a mesteremberek beengedtek és megszemlélhettük, hol lakott Vámbéry egyhetes hívai tartózkodása alatt. Másnap a Mehter, az udvarmester hívatta Vámbéryt a palotába azzal, hogy Horezm kánja, a Kungrad Said Mohamed fogadja őt. A vár külső falai már nem állnak, de a belső város Icsenkala teljes épségében megmaradt, és ma múzeum. A palotába lépve az udvar közepén álló kútból ma is iható vizet lehet húzni.
A kán udvarában manapság turistáknak árulják az özbeg asszonyok kelméiket, de ők sokat hallottak a magyar utazóról, akit 150 éve itt fogadott a kán. A káni palota mellett magasodik a kelte vagy kurta minaret, amely csak félig lett kész, mert a mesterember a buharai emír haragjától félve elmenekült hívából. Itt ismerkedett meg vámbéri Iszák mollával, aki Kongrat városából származott. A fiatal molla elvitte Vámbérit szülővárosába is. Vámbéri Iszák mollával a szélesvízű Amudarjához utazott, ahol hajóra szálltak. Manapság az Amudarja vizét olyan mértékben használják öntözésre, hogy a folyó egykor széles vize alig-alig csörgedezik. Vámbéri elhaladt Nöküsz mellett, amely ma a kazakokkal rokon Karakalpakok fővárosa. Összesen 5 napig hajózott, mire elérték Kongratot, amely akkoriban közel volt az Aral-tó partjához. Mára az Aral is kiszáradt, és az Amudarja vize el sem éri a tengernyi tavat, holott egykor virágzott errefelé a halászat. Vámbéri Köne-Ürgencsen keresztül 10 nap alatt jutott vissza Híva városába, viszontagságos szárazföldi utazás után. Innen a dervisekkel az Amudarja partjára mentek, ahol csatlakoztak egy Buharába tartó karavánhoz. Június 29-én vágtak neki a Kizil-kum sivatagnak. Az utolsó település Szurahána bazárjában találkozott először Vámbéri a sivatag nomádjaival, a kazakokkal. Miután autónkkal átkeltünk a sivatagon, nekünk is sikerült egy kazak nomád szállásra bukkannunk, akik máig megőrizték őseik életmódját. Vámbéri békés utazásának hamarosan vége szakadt, mert a kazakok nyájait fosztogató teket türkmének hírére a karaván az Amudarja partjáról a sivatag mélyére húzódott. A júliusi forróság miatt a sivatagban a karaván egy csepp vizet sem talált, s mivel 5 napig így haladtak, vízük teljesen elfogyott, és Vámbéri lassan kezdett szomjan halni. Buharától 10 mérföldnyire birkákat őrző perzsa rabszolgák mentették meg Vámbéri életét. Nekünk a remek aszfaltúton mindössze 6 órába tellett, hogy átkeljünk ezen a rettenetes sivatagon, mely méltán viseli a Kizil-kum vörös homok nevet. Vámbéri részletesen leírta az ősi Buhara épületeit, a nagy mecsetet, annak hatalmas minaretét és az emír palotáját.
Buhara egykor a Tadzsik Samanida dinasztia székhelye volt, és az arab hódítás révén lett az iszlám vallás központja. Hívával ellentétben itt ma is főleg perzsa nyelven beszélnek a helyi lakosok. Közép-Ázsia nagyhódítója Timur idején a főváros Szamarkandba költözött, de később, mikor a nomád özbegek elfoglalták a vidéket s elűzték a timuridákat, az özbeg kán Mohamed Sibáni Buharát tette meg székhelyének. A 18. századtól aztán a Mangit törzs került hatalomra, és Vámbéri idején Muzzafár lett a buharai uralkodó. Az emír épp a kokáni kánság ellen harcolt, így Vámbéri nem találkozott vele Buharában, de járt kihallgatáson a palotában. Vámbéri élvezte a buharai bazár forgatagát, a kényelmes karavánszerájt, és szívesen üldögélt a Déván begi dervisszállás kis tavacskája mellett. Vámbéri 18 nap múlva indult tovább Szamarkandba, de előtte elzarándokolt a híres szufi Szent Behaeddin sírjához. Behaeddin a 14. században itt alapította meg a Naqshbandi szufi rendet, és Közép-Ázsia legnagyobb muszlim szentjének tartották. A sírkert ma is tele van zarándokokkal, akik a szent közbenjárását kérik magukra és családtagjaikra. A közeli Safurkán városából származik Kahramán Radzsabov történész, akit Vámbéri kutatásairól kérdeztünk. Vámbéri maga is járt Safurkánban, és megemlítette az itt található ősi Verdánze romjait. Armen Vámbéri haqida gap ketar ekan, eng avvalo bugungi kunda O'zbekistonda uning nomi nafaqat mutaxassislar o'rtasida, balki oddiy xalq o'rtasida ham juda mashhur ekanligini aytib o'tish kerak. Vámbéri o'zining ilmiy faoliyati davomida juda ko'p davlatlarga, shu jumladan hozirgi O'zbekiston hududida 19-asr oxirida mavjud bo'lgan Buxoro amirligi va Xiva xonligiga sayohat qildi. Keyinchalik o'zini o'sha sayohatni tafsilotlarini yozgan O'rta Osiyoga sayohat asarida, Buxoro yoxud Moron nahriga sayohat asarida ko'rsatib o'tgan. Vámbéri ijodi bilan o'quvchilik davrimdan tanish bo'la boshlaganman. Shular bilan tanish bo'lganligimiz uchun Vámbérini o'sha o'zbek xalqi tarixiga, umuman Turkiston tarixiga, Turon tarixiga bo'lgan munosabatini biz ko'rishimiz mumkin. Masalan, Vámbéri faqatgina bu 19-asr voqealarini, tarixini tasvirlash bilan cheklanmaydi. Balki u Turon tarixini, o'sha Buxoro tarixini oladigan bo'lsak ham, eng qadimgi davrlardan to o'zi o'sha 19-asr 60-yillargacha olib keladi. Ya'ni Rossiya imperiyasini bu hududlarga o'sha yurishlari arafasidagi voqealargacha olib keladi. Chunki Vámbéri bu fikrlarni o'rta asr o'sha tarixchi olimlarining asarlarini bevosita o'zi o'rganganligi, chunki Vámbéri yirik sharqshunos olim bo'lgan, u turkiy tillar
fors tilidan tashqari bir qator sharq tillarini bilgan, Yevropa tillari haqida men bu yerda gapirmayapman. Shuning uchun u juda nodir manbalarni asosida bu fikrlarini yozgan. Albatta Van Beri bu yevropalik sifatida kela olmas edi. U uchun rasmiy ruxsatlar boshqalar bo'lishi kerak edi. Juda uzoq vaqtni olardi va u kelishi unda saroydan tashqariga chiqa olmas edi. Mana shunday o'sha Turkiya bilan chunki Buxoro amirligi o'rtasida u paytda Usmonning turk sultonligi aloqalari yaxshi bo'lganligi uchun uni albatta hech kim yevropalik yoki musulmon emas deb hech kim o'ylamaydi o'zini musulmon sifatida. Hoji, endi hoji biz bilamiz, bizda musulmonlar o'rtasida, xususan Buxoroda qanchalik e'zozlanishini va shu holatda u saroyga uni o'sha yaqin odamlar bilan tanishgandan keyin uni Amir Muzaffar oldiga olib kirishadi. Turkistonga, ya'ni Buxoroga ham, Xivaga ham, Qo'qon xonligiga ham Rossiya imperiyasining tajovuzi boshlanayotgan bir jarayon edi. Uni uchun ham buni kitoblari o'sha ingliz tilida Yevropada chiqqan bilan oradan 1 yil o'tgandan keyin ayrim kitoblar Moskvada rus tilida nashr etilishi tarjima qilinadi. Demak, bu kitoblarga nafaqat Yevropada, bevosita Rossiyaning o'zida qiziqish bo'lganligini va Van Beri o'sha topgan muhim ma'lumotlar Rossiya armiyasining bundan keyingi bosqinchilik yurishlariga ularga qandaydir ma'noda bir kerak bo'lishi, bu tarixni o'rganish, xalqning urf-odati, ularning holatlarini ko'rsatishga ham yordam beradi. Bu rivoyatlar, naqllar bu Buxoroda ayrim nimalarda uchragan, buni eshitganmiz. Chunki uni ko'pchilik o'sha bir turk hojisi qiyofasida bilganligi uchun juda o'qimishli bir shaxs kelganligi. Albatta uni